Felvétel legyen. Igen, az. Kezdődik? Kezdődik. Én vagyok a Julcsi, én vagyok a tanár. Ez a möbetű, amit most elhoztam. Ez nagyon csodálatos betű. Azért, mert morogó. És pont pirossal van kirakva. Mert a zöld olyan, mint a s. Én nem egész jól ejtem ki a s-t, hiába vagyok tanár. Ezért nekem a möbetű a legjobb. A legcsodálatosabb betű a m, mert nagyon karcsú és szép, és jól lehet kiejteni. Ez a Maci betűje. Csodálatos betű. Most vége van? Úgy is mosolyog, hogy kinyitod a szádat.